Van egy működő laptopunk, viszont mielőtt belevágnánk a mai részbe, gyorsan nézzük meg, hogy miként is raktam össze, cseréltem ki a processzort, pasztáztam újra, és hogy mi lett belőle.
csak hogy lássuk is, hogy tényleg működik. Természetesen a katicánk megmaradt. Szerintem most már örökös tagja lesz ennek a laptopnak. Gyorsan rakunk egy töltőt, és egy internetkábelt. Aztán megmutatom nagyjából, hogy mink is van. Igen, sajnos mivel a FoxPost rettenetesen inkompetens az utóbbi hetekben, amióta ugye a pakettával összeolvadtak, minden csomagom késik. Tehát amint ezt megnéztük, meg fogom mutatni, hogy jelenleg még mindig mire várunk. A legfontosabb, ami hiányzik jelenleg, és szükséges lett volna ehhez a részhez, emiatt egy kicsikét húztam is a dolgot, mert szerettem volna normálisan megmutatni, hogy mink van. Vettem egy capture cardot, hogy fel tudjam normálisan venni, hogy mi is történik a képernyőn, anélkül, hogy így kelljen videóznom, ugyanis még a világításom is visszaverődik a kijelzőről. Lényegtelen, várunk rájuk, most amennyire tudom megmutatom, aztán legalább látjuk, hogy mi történik. A laptop teljesen működik amúgy, minden funkciója, billentyűzet, kijelző. Annyi apróság történt, hogy ugye, kívülről nem lehetett látni, a másik váznak is minimálisan meg volt törve belül a háza. Ezt epoxival meg tudnám javítani. Jelenleg nem volt tervben, de aztán ki tudja. De amúgy teljesen használható, tehát semmi baja nincsen, bírja rendesen és működik. Igazából nézzünk meg egy benchmarkot. Az érdekesség úgyis a szám lesz a végén, de a laptop teljesen jól működik, teljesít. Nem mai játékokkal fog menni egyértelműen, ugyanis nem egy mai gép, de ettől függetlenül szerintem amit kihoztunk belőle, én ennyi pénzért nagyon elégedett vagyok vele. Azt, hogy mennyi ideig tartott működésre bírni a videókártyát, nem hogy csak ebben a laptopban, hanem ugye a másik laptop is, amit mutattam, ez egy teljesen más sztori. Itt azért egy pár operációs rendszert végigpróbáltam. Itt nagyjából szerintem összesen 4-5 napig szenvedtem, különbözőféle konfigokkal, különbözőféle operációs rendszerekkel, mire végül visszatértünk Windows 10-re. Meg kellett próbálni. Nagyon érdekelt, hogy régebbi hardverem mennyire lehet lecsupaszítani egy operációs rendszert, aztán kvázi elérni egy SteamOS-szerű bootot. Átlag 28 FPS, 33 max, 22 alacsony. Nem minimum beállításokon vagyunk, tehát hogy ennél még bőven lehet lejjebb menni. Felbontásban is, részletességben is szerintem teljesen jól teljesít a kártya. Nem mondom, hogy a legjobb, de teszi a dolgát. Egy-két különböző játékkal kipróbáltam, kicsikét régebbi title-ökkel. Hollow Knight, Stardew Valley, Tomb Raider 2013. Teljesen jól mennek rajta, szerintem még Dead Space 1-2 is, nem a remaster, hanem az eredeti játékok teljesen jól mennének rajta. Skyrim is valószínűleg, ezt inkább nem próbáltam meg, mert 120 giga SSD van benne. Nem nagyon fért volna már rá semmi, úgyhogy rajta van a Tomb Raider, meg ez a két másik játék. Szerettem volna azért megmutatni, még miatt teljesen belefolyok a tesztelésbe, hogy hol is tartunk. Egyelőre ennyi történik.
Én szerintem hasonló title-ekre tökéletes. És tényleg még egyszer, hogy hangsúlyozzam, ennyi pénzért igazából ez röhelyes. Tehát, hogy perspektívába rakni, mennyibe került a másik gépen, mennyibe került egy átlag laptop most. És főleg, hogy ezeket a laptopokat igazából nem működőként adták el nekem. Beleraktam egy SSD-t, próbálgattam rajta különböző operációs rendszereket, lefrissítettem a BIOS-t, ezen kívül nem nagyon kellett vele mit csinálni. Egy-két csavar, némi tákolás, de ez egy teljesen működő laptop lett. Nem a leggyorsabb, de még egyszer, kurva olcsó. Igen, még a YouTube is teljesen jól működik rajta. Igaz, most le vannak némítva a hangszórók, de gond nélkül le tud játszani bármit. Úgyhogy szerintem igazából mindennapi tevékenységekre ez teljesen tökéletes. Sőt, igazából bármit lehet rajta csinálni igazából. Igazából. Tehát tulajdonképpen bármit lehet rajta csinálni. Miközben ezt itt összetákolom, ez a másik laptop, amit ugye szintén mutattam az előző videóban, hogy igaz, nem működőként adták el nekünk, és csak a képernyő miatt vettem. Kiderült, hogy amúgy egy teljesen működő és elég jó laptop. Kellett ebbe is csak egy SSD, átraktam a RAM-ot a másik gépből, vagy gépekből, és működik. A Wi-Fi kártyát nem raktam vissza, és a kijelző sem került bele a házba, de ez inkább azért történt így, mert őt, ugye a hibás bekapcsoló gomb miatt eleinte, meg mivel ezt kicsit jobban is szét kellett szednem, gondoltam, hogy inkább marad így, mert folyamatosan szét kellett szedni és összerakni. Főleg a tenapi nap folyamán szerintem körülbelül, ha 20-szor nem szedtem szét, akkor egyszer sem. És egy ideig nem akart működni a videokártya. Ezt egy kicsikét érdekesebb lesz videózni. De igen, ez az eredetiből a kijelző, ugye lesz rajta egy csík szépen középen, de ez is használható. Tehát ugye ez az a laptop, hogyha még megvan az előző videóból, amúgy így külsőre semmi baja. Neki is adunk egy töltőt, és egy internetet. Na most ő egy elég hosszú tesztelésen van túl. Ez az alaplap, ezzel a processzorral és videokártyával elég sok mindent átélt az utóbbi napokban. Ugyanis mutatom, hogy hányféle operációs rendszert próbáltunk ki. Ezt megpróbálom szépen sorrendben felolvasni. Volt rajta a Bezite, volt rajta Chimera OS, volt rajta Endeavour OS, volt rajta Linux Mint, ebből a Cinnamon kiadás, és volt rajta Pup OS. Ezek előtt viszont még a 8.1-es Windows is kipróbáltam, ugyanis ugye ez a gép még elméletileg azzal volt kompatibilis, és arra vannak driverei, ez egy elég nagy hazugság, de igen. Aztán hát visszatértünk Windows 10-re, ugyanis a 11 egyáltalán nem települ fel rá. Ki lehet kerülni, tudom ezt a limitációt, de örültem neki, hogy egyáltalán ennyire működésre tudtuk bírni. Nézzük meg, hogy ő is miként teljesít. Próbálom úgy videózni, hogy lehessen is látni a kijelzőt. És még egyszer hangsúlyoznám, tehát, hogy ez a laptop romokban volt. Alkatrészként adták el nekem, mint 3000 forintért. Tehát
Röhelyes. Ja, igen, a touchpadot nem dugtam be, úgyhogy kell egy egér. Ami még ennél is meglepőbb, hogy ugye az előző laptopban kicseréltük a processzort, ez sokkal erősebb, mint ami ebben van. Viszont mivel abban egy Radeon kártya van, ebben meg egy Nvidia, az a helyzet, hogy az a laptop sokkal rosszabbul teljesít játékokban, mint ő. De hát igen, ennyit az Nvidia AMD-ről akkoriban, hogy milyen különbségek voltak a laptop chipekben. Közben gyorsan megmutatom, még mielőtt a képernyőn látjuk az értékeket, hogy mire várunk még. Rendeltem ehhez egy Donort, ezt is pár ezer forintért, ezt mutatom a képernyőn közben. Továbbá jött még másik laptop, több is, és még várunk másik laptopra. Én is szeretném folytatni azzal a sorozatot, hogy nem működő laptopokat szerelünk. Várunk egy Capture Cardra, várunk RAM-ra, SSD-kre, és a végén majd össze tudjuk hasonlítani ezeket, hogy melyik miként teljesít, mint nem működő laptop, mit lehet kihozni belőlük. De erre mindjárt részletesen, csak gyorsan lássuk, mit is mutat. Szóval 38,5 átlag, 46 max, 31 minimum. Magasabbak az értékek, mint a másik gépem, ami amúgy röhelyes. Ezzel a laptoppal úgy voltam, hogy tesztelésre tökéletes kandidáns, és ugye ezt is tettem vele. Nagyon sokféle Linux disztrót kipróbáltunk rajta, mondván, hogy jó lenne egy Steam Deck OS-szerű, egyből Steambe bootoló OS-t elérni, ami elég letisztult. És az egyetlen probléma, amelyik az összes distrónál kijött, hogy a jelenlegi kernellel egyáltalán nem kompatibilis ennek a régi videokártyának a drivere. És hiába rakod föl a másik kernelt, próbálsz bootolni, miután a legújabb kernel fölment már, a driver valahogy soha nem akar kommunikálni a videokártyával. Erre van egy parancs, amit ugye terminálba futtatni kell, hogy megnézhessd, hogy egyáltalán kommunikál-e a kártyával maga a rendszer, maga a driver, ez az Nvidia kötőjel SMI, és esküszöm, hogy arra a pontra jutottam, hogy annyiszor láttam ezt a parancsot hibát dobni, hogy magamra fogom varratni, ugyanis rémálmaim lesznek, amennyi Linux distrót kipróbáltunk. Szóval ez a kártya, ami valahol GT610-ként jelent meg, máshol GT620-ként, aztán végül GT635-ként. Egy rémálom Linuxon megpróbálni behozni. Napokat töltöttem ezzel, de tényleg viccen kívül napokról beszélünk. De amúgy egy elég érdekes tapasztalat volt ez mind. Aztán gyorsan nézzük még meg, hogy mi jött meg a postán. Igaz, ezek is több napos csúszással, hála a Foxpostnak, de legalább ezek ide értek. Szintén nem működő laptop, és mutatom a képernyőn magát a hirdetést. Ez egy, azt hiszem, hogy G7-es HP Pavilion, amúgy teljesen jó állapotban. Elméletileg a kijelzőnek sincsen baja, gyakorlatilag a laptop nem kapcsol be. Töltőt nem kaptam hozzá, de közben vettünk egy univerzális töltőt, meg otthonról sikerült cápáznom egy régi HP töltőt. Úgyhogy igazából maga a laptop bekapcsol, de hát azonnal ki is kapcsol, tehát Power Cycle van. Sejtem, hogy mi a probléma, vagy inkább mondjuk úgy, hogy tudom, hogy mi a probléma, főleg ezeknél a régebbi laptopoknál, és meg is fogjuk csinálni.
Ö, Kíváncsi vagyok, hogy bele is tudunk-e életet lelni. Ez egy óriási laptop amúgy, 16 szolos? 17? Passz. Aztán jött még ő. Szintén nem működő laptop, a hirdetés a képernyőn. Ő viszont egy kicsikét izmosabb. Ő benne van egy i7 V Pro, ha jól emlékszem, akkor ez egy harmadik generációs i7 lesz. Ugyanaz a problémája, mint az előző HP-nak. Bekapcsol, aztán semmi nem történik és kikapcsol. Ő legalább akkumulátorral jött. A gép maga belülről látszik, hogy valaki mókolta a képernyőkábelt, mert szerintem nem nagyon értenek a hardware részéhez a dolgoknak. Azt hitték, hogy valószínűleg emiatt nem kapcsol be a kijelző. Nem erről van szó. Mindjárt megmutatom, hogy igazából miről lesz szó. Vagyis hát inkább hagyom, hogy a videó magáért beszéljen, így mint zárószó, és egy kis spoiler, hogy mi is lesz a következő részben. Már 10 évvel ezelőtt laptopot szereltem, többfélét, mindenféle hibával, és az egyik nagyon különleges hiba az volt, hogy ugye bekapcsol egy gép, nincsen kép, vagy pedig egyből kikapcsol, és ezt megmutatom, hogy akkoriban hogyan orvosoltam, és ez lenne akkor a zárószó, hogy a következő részben megnézzük, hogy fel tudjuk-e támasztani ezeket a halott laptopokat. Találkozunk a következőben. Sziasztok!